Hirdess nálunk! Légy te is a Laptiming YouTube és social felületeinek partnere. Csatlakozz az 1 millió egyedi megtekintést elérő YouTube felületünkhöz. Irányított kampány lehetőségek, egyedi műsorok, kérd te is személyre szabott ajánlatunkat az info@laptiming.hu e-mail címen. Csatlakozz hozzánk! Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit itt a visszaemlékezős Laptimingban, és ahogy láthatjátok a háttérben lévő képen is, Porsche-kkal fogunk ma foglalkozni, ami ugye mindhármunknak, de főleg Csabinak nagy szerelem, és ez már azért a sokadik visszaemlékezős adás, és most jutunk majd el oda ezzel a szép zöld termékkel, hogy megmutatjuk a még mindig abszolút legjobb utcai autóidőt, ami ahhoz képest, hogy itt 2020-ban voltunk, egy nagyon jó Covid időszakban, tehát, hogy imádtam ezt, borzasztó volt, akkor sikerült a Porsche klubos barátaitól behúzni ezt a kis GT3 RS-t, ami még a GT3 RS-ek között is egy különleges változat, mert ugye ilyen Weissach pakett van rajta, amit nyugodtan elmondhat, hogy az mit tartalmaz, mert én ezt a képet így önmagában is el tudom nézegetni 10-15 percig, amíg mesélsz róla. Főleg úgy, hogy áll a kocsi és 4 km/h a sebesség. Az hagyján, de nézd a szemed. Annyira gyors. Várjál, de már szemedet nézd meg, János. Hogy olyat láttál már? Igen. Igen. De nem Rendesen félek tőle, nézd már meg! Ez a GT3 RS egyébként, ez 991.2, tehát az egyik legjobb GT3 RS modell volt, és ez teljesen gyári volt, de ez tényleg teljesen gyári állapotú. Elképesztően jó autó. A Weissach csomag az ugye a újabb modellekhez, az RS-ekhez lehet rendelni még egy ilyen plusz súlykönnyítő csomagot, amitől egy picit még könnyebb Akinek a széria szar lenne? Hát nem, aki még szeretne többet költeni rá. Ez már igazándiból csak pályán értékes, vagy érdemes? Vagy Biztos. Igen, persze. tehát hogy az utcaira tök fölösleges. Semmi értelme, sőt lehet, hogy inkább hátrány. Mert a futóműelemek közül is van, ami karbonból van, és hát az nem mindig jó közúton. Úgyhogy, de nem, ez egy fantasztikus autó volt, nagyon nagy élmény volt ezzel menni, és megdöbbentő volt már az is, hogy a sima GT3-nak, meg ennek elvileg ugye az a motorja, de azért mégis egy nüanszal érezni, hogy a felső fordulatszámtartományban még egy picivel erősebb, még egy picivel jobb a tapadása, és tényleg a Porsche ebben elképesztően jó, hogy ilyen dekánként tudja ezt adagolni. Hát és most a legújabb, amivel még nem is mentünk, az meg aztán egy elképesztően extrém autó lett, aminek ugye hát ezt felül kellett múlnia, és hát ahhoz már aztán mindent be kellett vetni. Hát nézzük meg akkor János körét, mert hogy én azt írtam föl magamnak. Ugye ez azt hiszem 510 lóerő volt akkor, igen. És igen, hogy nyilván csak hátsó kerékhajtás, 4 literes szívómotor. Nagyon durva. Azt írtam föl magamnak, hogy eléggé kóvájgós kört mentél, hogy nyilván itt még valószínűleg azért ugye ezen semi-slick volt, hogy a guminak a melegsége miatt, nézd meg itt is a kigyorsításon, 2-3-at bele kell kormányozni. Milyen nekiugrani egy ilyen értékű autóval azért a körnek? Hát igazából nem az értéke számít, csak tényleg az, hogy ezt tudom, hogy ha üzemmeleg minden, akkor lehet vele igazán jól menni, meg akkor áll össze az egész, mert ezek ilyen iszonyat pontosan vezethető autók. Amíg ez így ennyit csúszkál, addig kb. Itt is a kigyorsításon volt a kóbász. De azt ugye tudtam, már egyébként régebben már meg is kaptam pár nézőtől, hogy miért mindig én megyek először a Porsche-kkal, mert hogy pont azért, hogy alattam megmelegszik, és akkor Csabi tud vele úgy menni, hogy kell, hogy neki annyival nagyobb ebben a rutinja, meg a tudása. Én ezeket még mindig csak úgy szokogattam. Teljesen más egy Porsche-nak az egyensúlya. Ugye azt úgy át kell fejbe állni, és nekem az úgy nem megy olyan könnyen. Úgyhogy én ezzel el vagyok, meg nekem ez élvezetes is, hogy mozog egy picit. Azt tudom, hogy köridőben nem annyira látszik, jól. Még bent is, igen. Nagyon vicces. Egyébként meg azért ilyen fél egy másodpercen belül szoktatok menni, tehát nem eszeveszett a különbség olyankor sem, amikor te még mondjuk melegíted, mert ez az idő egyébként 44.689 volt, ami már akkor is az abszolút legjobb idő volt. Utcai autóból nyilván, meg egyébként, hogyha itt mondjuk visszautalunk a pár héttel ezelőtti rallis időkre,
ugye ez azért bőven majdnem egy másodperccel gyorsabb, mint az első R5-ös idő. Ami azért durva. Én arra emlékszem, hogy mikor visszajöttem, én nagyon oda voltál meg vissza, hogy milyen jó kört mentem, igen. És miközben Csabi elment meg, és mondtam, hogy szerintem Csabi még jobbat fog, mert hogy ebben még nagyon sok van. És egyébként valami brutális idő lett, nem emlékszem már, de hát az mindjárt megmutatom kőkemény neked. versenyautó idő. Mindjárt megmutatom, mert hogy itt konkrétan... Hát figyelj, ezek az autók már nem állnak messze egyébként a versenyautótól. Hát sőt, ugye utána gondolom majd arról is fogunk beszélni, hogy volt olyan versenyautó, ami nem tudott. Nem ment ilyet. Sőt, igen. Egyébként az a nagyon durva, hogy ezen ez a Michelin Cup Semi-Slick, hogy miért fogott? Tehát, hogy... Az mindjárt óriási különbség, hogy te egy rajtprogrammal indultál, ami mondjuk azért azt kell mondanom, hogy elment. Arrébb ment. Igen, ugye a Porsche-kban azt nyugodtan lehet használni, mert bírja az autó, tehát hogy nem kell félni, hogy korlátlan mennyiséget lehet? Mert egyébként ez az R35-ös Nissannál van például, hogy hát lehet, csak nem szereti a telemetriát, utána a szerviz. Korlátlan. Bírja, és semmi baja nem lesz. Nagyon durva. Emlékszem, hogy régen Csabi mesélt egyszer egy itthoni Porsche rendezvényen volt, hogy a egyik feladat az volt, hogy 911 turbóval rajtolgattak a célegyenesbe. Az gyakori feladat, igen. És akkor ugye egész nap megy a két és autó. Bírja a két autó. És akkor ugyanerre a rendezvényről egyszer összetalálkoztam egy sráccal, és mondta, hogy a barátja nem akart elhinni, és kiment, és nézte egy hosszú ideig, hogy ez biztos, hogy egyszer titokban cserélnek autót, de nem. Nem, az kibírja az autó simán, tehát több ezer gyorsulást is kibír simán. Nekem egyszer mesélte egy Ferrari tulaj, hogy versenyeztek a Tesla Play-es tulajjal, a haverjával, és akkor mondta, hogy majd a 6. után is nézzük meg. 6. Azt már akkor már nem volt akkor a szája a Teslásnak. Akkor már nem kellett Ferrari hozzá. Ja, igen, akkor már bármi legyorsulja, meg a villamos is. Csabi, a köridő 43.679. Elképesztően látványtalan volt, de cserébe elképesztően gyors, mert még mind a mai napig, pedig 2020-ról beszélgetünk, tehát egy pár száz autóval mentetek azóta, és voltak köztük olyanok, aminek lehetett volna esélye arra, hogy ezt az időt megverje, de a közelében nem tudott kerülni semmi. Hát mi nagyon ennek nehéz. az oka? Hát az, hogy ez egy baromia jó autó igazán. Itt később az értékelésnél egyébként szorú-szóra azt mondod, hogy mert azt hiszem azt említem, hogy versenyautókat meghazudtoló idő, és azt mondod, hogy azért, mert ez egy versenyautó. Hát kb. Igen, tehát hogy annyira közel áll hozzá már. Kicsit persze nyilván azon az léggumi, meg a még keményebb futómű, még merevebb struktúra, kisebb súly, az nyilván még, de feelingbe nagyon-nagyon közel áll már hozzá. Elképesztően jó, amiket a Porsche a GT3 RS-ből csinált, az valami egészen bődületes. Elég csak abból kiindulni, hogy a múlt heti adás, hogy a 8/10 van a legjobb versenyautóidőtől. Igen. Úgyhogy ez a semi-slick volt azon meg. Igen, tehát ez tényleg rendszámmal hazamegy. Igen. Meg ugye abban az időben, mikor még... Az is, csak szarabb egy kicsi. Meg a Mekiben nagyon nehéz a kis ablakon kikérni a kaját. Igen. Nordschleife 24 óráztunk ugye az egyik évben, nem ebből, hanem ennek az elődjéből, a 992 RS-ből egy utcai oda vittek, fel rá a slicket, és végignyomta a 24 órás, és abszolút 11. lett. Valami olyasmit, hát akkor még azért az lehetett. Tehát, és ugye ott ugye nem kellett, hogy keményítsenek, mert hogy ez a futómóra kb. Jó. Az a pont jó. Tehát, hogy elmélbeteg kocsik ezek így. Hát és szerintem most a 992 de azt mondjátok, hogy ez egy sokkal nehezebb, meg egy nagyobb autó. Hogy fogja tudni felvenni a versenyt ennek az agilitásával? Brutál kanyar sebessége van. Igen? Sokkal nagyobb a mechanikai tapadás. És az hajtásból oldja meg? Hát mechanikai tapadásból, nem az is csak hátul hajt igazándiból, de még a kormányról a futóművet is tudod állítani, a keménységet, meg differenciálművet, meg mindent is. Tehát a mostani GT3 RS az meg aztán teljesen. Lesz belőle Magyarországon? Van. Van már. Van. Hát van bőven. Egy persze. Nem RS-re már vendég érettünk, tehát hogy az is lesz. Úgyhogy, de tényleg ugye az a legjobb abban, hogy teljesítményre nem lett már nagy ugrás. Nem. Ehhez képest 525 lóerő. Igen, mechanikai tapadás viszont sokkal jobb, tehát még mélyebbről tudsz kitolni, meg az eleje is jobban tehát sokkal jobban fordul, az érződik még. Tehát, hogy hihetetlen, nem azt mondom, hogy van értelme, de bomba jó autó. Han és Brian autója mellett rengeteg kulisszatitok és elmebeteg Verda a csatornán egyenesen Japánból. Szétadom a csávót, hogy makkorcipőbe és öltönybe egy ilyen autóval kijött. A kipufogót még ki tudták egyenesíteni, de hát ezt kapta. Na,
Így van. Közel 30 rész arról, hogy a Szigetországban gyakorlatilag minden tuning megengedett. Kattints a Japán Special lejátszási listánkra és éld át velünk az autósok mennyországának élményeit. Hirdess nálunk! Légy te is a Lap Timing YouTube és social felületeinek partnere. Csatlakozz az 1 millió egyedi megtekintést elérő YouTube felületünkhöz. Irányított kampány lehetőségek, egyedi műsorok, kérd te is személyre szabott ajánlatunkat az info@laptiming.hu e-mail címen. Csatlakozz hozzánk! Térjünk át egy pályás GT3-asra, ugye ez 997-ből van, ha jól emlékszem. Ez az. És ez neked azért is egy unikorn is, mert hogy azért viszonylag sokat mentél ilyennel. Igen, nekem az első kupás Porsche-m az egy ilyen volt. Megdöbbentően ugyanez a belső, csak más volt ilyen visszaváltásnál ilyen köztes gázadó mechanika, de azon kívül ugye hát ez a gyári belső. Úgyhogy, Azért is hagytam itt az elején benne, mert már a beindítás is fergeteges. Azt mondjuk el, hogy amikor ezt a kocsit hozták, akkor ez nem volt beállítva, még nem mentek vele versenyen, tehát nem volt igazándiból felkészítve arra, hogy ti majd most itt marha gyorsan mehessetek vele, és ennek azért hangot is adsz folyamatosan, hogy ez sokkal jobbat kéne tudjon, holott azért nem mentél azért annyira rossz kört ezzel a kocsival. Igen, de hogy ezt az autót nagyon ismerem. Ezzel tényleg sokat mentem, vagy nem ezt, hanem ilyennel sokat mentem a sajátommal, és pontosan tudtam, hogy mit kéne, hogy tudjon az autó, és ahhoz képest voltam kifejezetten csalódott. Az a furcsa, hogy majd a végén elmondom az időt, hogy az idő szerintem tök jó, de hogy folyamatosan csalódott voltál. Igen, az nekem nagyon meglepő volt. Igen, mert ez az autó sehogy nem állt ahhoz képest, ami ennek lennie kellett volna. Aha. Azt mondod, hogy itt kétkerékhajtássssal lehetett volna abszolút időt is menni? Nem emlékszem ennek az idejére. Elmondom, 42.968, tehát hogy konkrétan egy tizedre van a pólótól. Biztos, mert nagyon elégedetlen voltam ezzel az Látszik a autóval. mozgás. A hullámzás az itt nagyon kemény, igen. Nekem is a frászozta rá. Igen. Ugrál az egész. De nem is csak az, ahogy fordult, semmi, nem éreztem magam benne otthon. Beállításbeli problémák voltak? Állításbeli, persze nem az autó problémája, Aha. hanem egyszerűen tényleg teljesen nyers volt, és ugye Antti hozta nekünk, Igen. ez az ő autója volt, de ő se használta még, csak Akkor vette. megvette valakitől, és akkor Igen. elhozta, hogy menjünk Így vele, van. de hogy nem volt se beállítva, se semmi. Igen. És nagyon köszönjük, hogy megvolt ez az élmény, mert tök jó volt, de csak az volt a jó, hogy ismerős a környezet, de maga az autó nem hozta azt, amit szerettem volna egy ilyenből, mert ennél sokkal többet tud az autó is. Egy apró részlet, miközben guminyomást állítanak, ti tanácsokat osztogattok egymás között, elmondod, hogy mire figyeljen a Jani. Ezt nagyon sokszor megteszitek, és nagyon sok néző van, hogy nem érti, mert ugye alapvetően úgy adjuk elő a műsort, hogy ti versenyeztek egymással, és ez így is van. Miért segítitek egymást a legjobb kör eléréséhez? Ugye Jani elmondta, hogy ő nagyon sokszor Porsche-val azért megy előbb, hogy neked melegebb legyen, és mindketten azért, hogyha például versenyautó van, akkor adtok tanácsokat a tapasztalatból. Hát hogy ne kövessük el ugye azokat a hibákat. Tehát szerintem, hogy a másiknak több esélye legyen jól menni vele. Igen, meg ugye... Tehát fontosabb a jó eredmény elérése, mint az, hogy ki nyer. Ezt kell elmondanunk. Persze, Ha megkérdezed a nézőket, hogy a nem tudom, M3 Touring milyen időt ment, akkor azt mondják, hogy milyen időt ment, nem az, hogy Jani vagy Csabi mente vele. Igen. Tehát, hogy igazából a műsor lényege az, hogy egy bizonyos autóval milyen a legjobb kiautózható idő, így hirtelen gyakorlatilag a nullából. Ugye ezt is mindig lehetne tovább javítani, de ugye itt most az a lényeg, hogy egy gyorsan milyen sebességet tudunk vele elérni, és ugye ebben nagyon nagy segítség azért. Meg mindenki, aki először megy, az valószínűleg hidegebb gumival megy, tehát nem optimális körül, viszont ugye megtapasztal egy csomó olyat, amit a másodiknak már nem kéne a meleg gumin elkövetnie. És ezért elmondogatjuk, meg hát így ez egy egész speciális eset, mert ugye Csabinak itt akkora rutinja volt azzal az autóval, én meg csomóan nem hitték el, de hogy tényleg nem mentem az ővel sose. Tehát én nekem ez a nullából indult, hogy egy ilyen autóval menjek. És azért tényleg sok minden nagyon furcsán működik, akár még egy Rally 2-eshez képest is. És az meg, hogy így pattogott, tehát az nagyon nagy segítség volt, mert óvatosan mentem oda ahhoz a kanyarhoz, és így is a frászhozta rám a Még úgy is kocsi. nagyon pattogni fogsz. Melyik nagyobb para, és ezt mindkettőtöktől kérdezem, egy ismeretlen versenyautóval először gyorsan menni, vagy egy ismeretlen, nagyon drága utcai autóval?
Hát attól függ, az hány lóerős az a nagyon drága utcai. Szerintem inkább az, hogy egy utcai, de Vagy széria. ki a tulaj? Nem. A széria, én inkább a tuning autóktól félek jobban, vagy nem is feltétlen drága, de mondjuk egy idősebb autóra, amiről gőzünk sincs, hogy milyen állapotban van, mert akkor ért már nagyon sok meglepetés, és ritkán pozitív. De hülye. Úgyhogy János, neked? Én azt gondolom, hogy azért most már ennyi év tapasztalattal, főleg versenypályán, hogy egy versenyautótól nem félünk annyira. Én sokkal inkább parázok egy marha erős utcai gumis autótól, amiről semmit nem tudok. És akkor ott hirtelen kiismerni, úgyhogy nincs akkora tapadás. Itt ugye eleve egy versenyautóval, ahhoz, hogy tudjunk vele menni, mész 2-3, a gumit felmelegít, a slicket felmelegít, akkor azért sok mindenre ráérzel. Tehát, hogy én a versenyautóban mindig sokkal nyugodtabb vagyok, meg úgy otthon érzem magam. Amikor ilyen 800 lovas szörnyekkel megyünk, ami azt se tudod, hogy mi van benne, meg hogy a következő kanyarba fog-e még a fék, ugye volt már olyan, hogy nem. Igen. Akkor azért egy jobban parázok. Ezek azért olyan állapotban jönnek mindig oda, hogy oké, ez nem volt beállítva, de tudod, hogy működni fog a fék. Tehát... Hát azért volt már olyan versenyautó. Itt a hullámzás neked igen. még keményebb lett, igen. Volt olyan versenyautó is, tudod, ami szétesett. Volt. Persze. Ez az a hát jó, de az verseny. De egyébként szóval az meg nem olyan veszélyes, hogy mondjam, tehát, hogy ott a tulaj is úgy van vele, hogy ja, jó, oké, persze, semmi gond. János, azt láttam, hogy egyébként azért ezzel is úgy kapkodsz, meg küzdesz ott bent. Ott másképp kell vezetni, és ugye munkás, főleg így, hogy azzal, hogy pattog, nem csak ott pattog, hanem minden pattog, és akkor így folyamatosan elmegy az autó, akkor működik jól ez az autó, ha az elejét tudod fordítani. De ha azt érzed, hogy folyamatosan elkönnyül az elej, és így, tehát hogy igazából így korrigálgattam, hogy most kell, vagy nem kell, tehát így próbáltam kitapasztalni, de nagyon furcsa volt vele menni, miközben azt hiszem én sem mentem vele rossz kört. Sőt, nem egész 5 a különbség, ha jól emlékszem, picivel több, mint 5, tehát ahhoz képest, hogy mekkora tapasztalatbeli különbség van, az idő nem ezt mutatja. Viszont a jóról is beszéljünk, mert oké, nem volt jó be, de az a feeling, ami ebben az autóban belül van. Tehát a motorhang, ugye a boxer, hogy üvölt, és ez a tök konstans karakter a motornak, meg hogy tényleg talán a műsorban is elmondtam, hogy hiába azt mondjuk, hogy 400 lovas, sokkal többnek érződik. Iszonyatosan megy előre, meg a diffinek a hangja, hogy visít, tehát hogy ezek olyan gyönyörű dolgok a régi klasszikus időkből, meg hogy ezt tényleg vezetni kell. Nincs ABS, nincs semmi minden, tehát hogy ezek küszköt ha rendes vagy, akkor visszakuplungolsz, hiába van szekiváltó, visszaváltásnál rákuplungolsz, meg gázfröccsöt ad. Tehát úgy vezeted az egészet. Tehát hogy akkora élmény egyébként egy ilyennel menni. Engem egyébként meglepett a köridő, mert én végig ilyen görcsösen végig küszködtem az egészet, és úgy utána, hogy aránylag közel maradtam Csabihoz, mondom, na akkor Csabi sem ment jót kört, mert hogy az enyém is elég gyatra volt. Hát ugye Csabi ezért volt elégedetlen baromi módon, pedig egyébként mondom, az idő... Azért nekem ez nem jó emlék. Aha, ez mennyire durva? Igen. Ez mennyire durva. Na hát és akkor váltunk még egyet, még mindig Porsche-nál vagyunk, most rally autóra váltunk, és ugye Rafi hozta az autóját, aki egyébként iszonyat vicces, most hogy visszanézegettem az adást, hogy felkészüljek, könnyesen rögtem magam a dumáin. Ő ugye hozott egy RGT versenyautót, ami erősebb, mint a kupás, nem is kevéssel, mert ez egy 500 lóerős autó volt. Mielőtt lejátszom a kört, hogy emlékeztek erre vissza? Mert azért rally autóból a Porsche, Rafi is vicceskedett vele, hogy azért ezzel, hogyha itt megijedsz a fák között egyszer, akkor azt mondta, hogy az napra, de lehet arra a hétre is rányomja a bélyegét, hogy már nem fekszel olyan nyugodtan Egyébként ezt azóta tovább vitték, ekkortájt kezdték el, hogy kupás Porsche-kból csinálnak rally autót. És most a 992-ből van új autó, igen. És konkrétan pont Jánoséktól azt hiszem a Tannert nem Skodával folytatja, hanem lesz a német nemzeti bajnokságban egy 2 autós Porsche csapat. Nem csodálom, hogy őszinte legyek, nem és csodálom. És láttam a tesztfilmeket. Mert brutál jó az autó. Nagyon szóval durva. brutál jó az autó, nyilván nem rally autó, tehát ez szentségtörés rallyra használni továbbra, és azt mondom, szétcseszni azt a szép autót, de mindegy, tegyük ezen túl magunkat. De viszont figyelj, a mechanikai tapadása az elképesztően jó, ugye a 911-esnek a farmotor miatt, az alacsony súlypont miatt, tehát hogy mindig is ez volt pályaautónál, és egy jó sportautóból lehet könnyen versenyautót építeni, egy átlagos utcai autót nagyon sokáig kell reszelni, hogy abból valami legyen. Na és ehhez képest a Skoda egy pizzafutár Fábiából nyomott. Na hát azért, de azért reszelték is néhány évtizedig. Mondjuk igen, tettek bele munkát. Rafi elmondta, hogy akarat az van.
Igen, de ugye azt ne felejtsük el, hogy nehezebb ez az autó, tehát fel van súlyozva, meg az ajtók is vissza vannak cserélve, azt hiszem gyárira, meg sokkal lágyabb a futóműve is. Tehát... ezt figyeljed meg. Leszakadt a pofám, és mindkettőtöknek ilyen lesz a rajtprogramos indulása, ez nagyon Ez durva. nem rajtprogramot, én fogtam. Ez csak simán? Hát szóljon. Hat tapossam? Nem, ugye a velegítő körök alatt rájöttem, hogy valami nagyon nem stimmel, mert hogy még azt a tapadásra sikerült elérni, amit a semi-slickkel ugye még a utcain. Aha. Tehát, hogy ez a nagyon csodás RGT-re kitalált Michelin rally Pedig slick. egyébként új gumit kaptunk. Igen, azért Igen. mondom, de hogy ez igazából tapadást azt nem nagyon tudott produkálni. És onnantól meg úgy voltam vele, na én most ütöm, vágom, hogy legalább Csabinak megmelegedjen, mert azt hittem, hogy az a baj, hogy nem melegszik meg. Lehet, hogy ezért fejlesztették ezt, mert hogy ne legyen túl jó, mert akkor megveri a rally autókat. Hát egyébként simán. Egyébként Rafi másik nagyon elmés megszólalása, hogy kérdeztük, hogy az 500 ló mire elég, azt mondta, a trélerre pont fel lehet állni. Igen. Tehát az egyébként jól mutat, meg így összehasonlítva mondjuk a kupás autóval, a pályakupással, hogy ez azért a rally futóműnek Ez azért köszönhetően, mozog. meg hogy ez cserében nem pattog, meg tehát Igen, átmegy mindenen. igen. Nem, ebben sokkal otthonosabban éreztem magamat. Ez sokkal utcaibb feeling volt. Ami viszont nagyon meglepő, mindjárt János körbeír még egyszer, hogy az idő az valami teljesen máshol van, mint amire számítottam. Ugye eddig beszélgettünk ilyen 42-kről, meg 43-akról, és Jani ideje az 45.033, ami önmagában persze marha jó idő, mert még mindig jobb 8 tizeddel, mint az első R5, de egyébként meg a többi Porsche-val összehasonlítva is itt térnék vissza arra, hogy ugye az utcai GT3 RS idejénél mondtátok, hogy lesz olyan versenyautó, ami nem ment olyat. Hát mondom, ez a gumi, utána Nem a volt olyan Rafival, tapadás, igen, igen. Rafival beszéltünk, és kérdezte, és így visszahozzuk, úgyhogy rárakjuk a kápot, tehát a utcai semi-slicket. Tehát ez a gumi nem tapadt, tehát konkrétan nem tapadt. Tehát, hogy én csinálhattam vele bármit, utána Csabi is gyakorlatilag végigküzdötte a kör, és hiába érezted, hogy az autó amúgy marhára menne előre, meg kiszámítható, meg minden jó, tehát tényleg iszonyat élmény volt vele menni. De ha nem tapad, a kanyartempok voltak, azt hiszem utána telemetriába is visszanéztem, hogy ilyen nagyon kis gyatrák. Igen, nagyon durva. Na nézzük meg azért a másik srácnak a rajtját. Ő is ilyen szolid tiltáson. Még másodikba is. Az íze véget. Egyébként nagyon furcsa, mert úgy látom, hogy van benne kormányváltó is, Igen. meg a szekikar Igen, is. mert ez gyárilag szekvenciális volt, de lehetett hozzá kapni ilyen kiegészítő kittet, hogy átalakíts kormányváltósra, de azért megmaradt a kar, és az is mozgott egy darabig. Ez Melyiket volt már használtátok inkább, a kormányváltót? Hát ha működött a kormányváltó jól, de abban a generációban még sokszor előfordult, hogy az nem jól váltott, mert az egy ilyen levegős rendszer volt, és hol működött jól, hol nem. Hát meg azt hiszem, ugye fentről egy ilyen tehát elektromos jel küldött le, tehát két kis volt. Oké. És ugye az alul szét tudott rázódni, és ugye ezért, ha nem küldte le a jelet, akkor onnantól Nem kezdve váltott, nem jó. váltott. És azért volt ott a kar, hogy te is meg tud csinálni. Be tudja menekülni. Igen. De jól néz ki egyébként. Jó, meg egyébként nagyon szép tiszta kört mész ám vele. Azért úgy jól néz Igen, ki. igen, egész bátrat is. Ennek ellenére az időjavulás nem lesz jó, nem lesz kevés, de nem lesz extrém, mert hogy 44-3-14 a vége az első körnek, ami azért... Itt volt egy kicsit szituáció. sok, igen. Igen. A rázóról lejövet nem volt, de szépen megfogtad. Szóval, hogy ugye azért 7 tizedet tudtál adni a Janinak az első körön, meg a 44-3-14 az már egy... Nem olyan rossz. Az már egy, sőt, az már mondhatjuk, hogy egy jó kör, de hogyha csak visszanézem, akkor a GT3 RS-nek a 43-679-ét, annál még mindig 7 tizeddel lassabb. Igen, azért, hát ez... Jó, de mondjuk azt is tudjuk hozzá, hogy még a 997-ből a... Igen, Igen, okay. ez egy generációval. Egy generációval korábbi, de Igen. akkor is ez egy versenyautó. Hát mondom, de a GT3 RS is az. Tehát, hogy A kupás lett visszabutítva egy kicsit. Igen. Hát Nem ott, kicsit. ott vagyunk. Megmondom, igazából Rafival beszéltünk borulva. sokáig, hogy ő visszahozná jó gumikkal. Szerintem sokkal jobbat mentünk Rafi, ha volna. nézed ezt az adást, Igen. a szeptember közeledik. Ennyi. Pontozni kéne az autókat, urak. GT3 RS utcai változata, 991.2. Maga korábban nagyon-nagyon jó autó. Az volt. még mindig Még marha mindig jó. az. Igen, így van. Tehát Megadjuk a 10-est. az 10 pont. Kupás?
Ez az adott autó, vagy általánosságban? Nyilván az adottról kell beszélni. Tudjuk, hogy amúgy 10-es, mert imádod, de... Igen, de ez nekem nem volt olyan erős sajnos, úgyhogy az nem állt se, hogy az az autó, az zavart, az csak mondjuk 6 pont. Na, Igen. oda csaptál. Igen, mondom, Mutattad a táblát, és a nézőközönség úgy... mondom, hogy feldühített. És a rally változat? Azt nem tudtam hova tenni egyébként ilyen szempontból. Jó volt vele menni. Mégiscsak egy Porsche. Igen, de nem annyira gyors, úgyhogy legyen 7. Oké. János, GT3 RS? 10, tehát hogy az egyértelmű. Kupa? Az egy nagyon nehéz kérdés, igen. Hát mondjuk azt mondanám, hogy 7, de én erre meg azt mondanám, hogy 7,5, mert itt bosszantottanul a tapadás. Tehát ez egy sokkal jobb Igen, autó. az autó itt nagyon le lett butítva ezekkel a körülményekkel. Ugye a kupásra azért adok 7-es, mert amúgy így is jó kört ment, csak rossz volt vezetni. Kínlódás volt. Ez meg jó volt vezetni, csak annyira kicsi tapadás volt, hogy... Lehet, hogy azért volt jó vezetni. Igen. Köszönöm szépen, urak, nektek is, hogy itt voltatok ma velünk, és jövő héten új adással várunk benneteket, aztán majd jönnek a visszaemlékezős részek is természetesen. Addig is iratkozzatok fel a csatornára, és kövessetek bennünket Facebookon, Instán, TikTokon, hiszen mindenhol ott vagyunk. Jövő héten pedig találkozunk a Laptiminggal is. Sziasztok! Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.